Már ugyanott. Az ekét ott hagytuk, bazd meg. Ja, kihoztuk a gépet. Mi történt? Milyen változások történtek, Ati? Egy kipufogó történt, egy üzemanyagtartály történt, ki lett vágva teljesen a hátulja, meg picit itt az eleje szét lett neki kurálva. Kardán meg lett csinálva? Ja, nem, az meg jó. Ja. Meg kellett volna csinálni. A kardán. Szedjenek szintén a hajtásláncot is. Ja, na tegyük le. Jó, várjál, oda jön. Mutatom a féket. Te kartergáz? Bazd meg, azt mindegy. Eljeles. Küllös meg a hajtóműre. Meg azt nem meg. Ha vettél, tartál? Arra már lusta voltam. Hát egy önvettő fület eltél volna gépet. Jó, hogy megáll. Ez így fontos. Hoppá! Föl is száll mindjárt. Nagyon ez a gumi szar előre. Jó, hogy nincsenek falak itt a pályán. Hoppá! Ez baj! Állítsd le, Csabi! Szétlőtt egy csövet. Te Eci, kijött! Mi történt? Szétlőtt egy csövet szerintem. Csabi tökre Elmesek! nem kell semmi. Nem. Csabi, kész is a pénztárcád. Ez 180 000-be fog fájni. Meg kell venni most. Már nem tudsz fizetni. Nyissad, bátya! Várja, mert nem tudom. Még jó, hogy nem meggyulladt, mert akkor Nem, már... ez azt jelenti, most volt normálisan használva. Még mielőtt meghal a turbo. Geci, nem bírom valamit. Jó van, mindegy már. Már mindegy. Gyorsított, hogy azt megoldjuk. Mondom, hogy még jó, hogy nem meggyulladt, mert... Tűzoltók hallod, meg is ebédelnek, mire kinyitjuk. Ati, kitámasztod? Geci. Aha, mindjárt. Én nekem volt tippem, hogy Ez adagoló vagy? Visszahűtök. Egér. Vigyázzatok. Támaszt ki, Ati, mert hallod, Ati, támaszt ki. Figyeld, arra való. Aha. Ez igen? Melyik csevet lőtte szét? Szerintem ezt, amelyik nincs rajta. Ja. És az honnan jött? Ja, ez innen jött valamitől. Jó van. Hát Vizet hoztatok? hoztunk a... De mondjuk van itt egy flakon is pocsolyához. Jó, tényleg. Ja, az meg üzemanyag. Gázolaj. Nem baj, ez nem számít annyira. Ja, lelőtte a... Ugye drága a gázolaj, drágább, mint a üzemanyag. Eső az esik, vagy víz van. Meleg. Most megedződött. Honnan esett le? Víz. Azt tudod, lelőtt mindent, hallod? Várj egy Kicsit. kicsit. Te visszak, ez is. Ja, nem Pihenünk. Az az egér volt. Jó van, neki is kell pihenni. Szuszkát nyomják el. Hallod, de szuszkáról is ledobják Azt meg. jelenti, most vadabb lesz az autó. A következő embernek. Hallod? Lapos csavarozat adjon már valaki, mert lesz a dolgod. Megvan az 1 óra? Hallod, én annak örülök, hogy nem a ajtókat gőzöl itt a földön. Basz meg és telibe megvan az 1 óra, érted? Hogy csinálzik?
Áll is le! Hogy fölküldte ide? Ez baj? Valami... Mi? Ja, a lámpa. Ja. Nyisd föl! Nyisd föl! Hallod, én visszamegyek víz nélkül, a faszomba fog rájönni. Gyere, Nyisd már föl! Nyisd föl! Nyisd már föl! De nézzük meg, meg gázolás se lesz benne. De meg én hogy nyitom föl? Ott a fogó, nem? Nincs, kiraktam. Készül a víztől. De ezt most rendesen körbe kell baszni szikszalaggal. És nyitott tetővel kell menni. Hát hogy melyik nyomás lesz, az le fogja küldeni, mint a picsak. Küldeni. Na, ez így jó lesz. Ki van még egy bilincsed? Az nincs. Egyben. De ott nem fogja elnyomni mellette? De. Nem tudjuk, majd töltögetjük rá a vizet. Mert itt ide izé. Igen, hát igen. Nem tudom. Mindegy. Szikszalagot ide robbantjon, de szar. Meggyógyítottuk a személygépjárművet. Nem kicsi amúgy ez a hű. Ásványvíz most kerül bele. Ez az összes. Még mindig. Ez meg egy porszívócső. Hallod, indíts Mert Ati hozott egy hűtőt, ami minden hogy szár, tehát az égvilágon se jó. Kókány BT irigy lenne azért nagyon geci. Most ez biztos. Föl kell kötni. Amúgy én ezzel kocsival még a Bamakóra elmernék itt ülni. Ez az meg. Dubáj oda-vissza. Ja. Padlón. Hát a padlón, ja. Na, hadd vágjad. De miért flexel vágod? Van kés. Hol? Minek? Mit Ah, tudom most én, tényleg vágd el. az számít, hogy ez lelóg. Hallod, ez számít valamit? Belagítva, hagyjad, hogy jár! Azt a rohadt. Szüljettek! Dohányzik, bazd meg, neki is jár a kibisztőnek. Ez bement, bazd meg. Várj, ez lehet nem jön ki. Ez nem beszéltem, bazd meg alatta. Mondtam, keci! Ezt mondtam! Várj! Nem jó, Ati, benn van ott a gumik. A motor... Ész még ott benn! Jössz ki! Jön meg ez! Jó lesz,
Nem veszi! Mi? Nem vette az egyes. Milyen kiesik a motor? Mehet vissza. Hopp, ez egyes volt. Ez Ott nem. van mögöttem. Nem megy már keresztbe, geci! Túlás bele keretbe a bokorba. De nem megy keresztbe, geci! Hopp, most állt meg szerintem. Nem, lefulladtam. Második van. Másodikban? Várj, egy kis burnout. Ne burnoutolj már, akkor lesz még. Ezt már nem visszük az. Jó, jó. Ne vedd el, menjél. Hát. Csak nagyon piros. Nagyobb gázzal. Ez Nyomod? ennyi. Nyomtad? Nyomtam. És Megállt. Várjál, geci. Indítsd el. Jó. Hallod, várjunk egy picit, lehet? Somáikat majdnem körbeutoltam. Na milyen volt a nap, Ati? Álljunk kicsit, látszódjon a személyautó. A BMW az nagy valószínűséggel hengerfejes. Reméljük csak hengerfejes. Mennyire? Hát, 11. És Csak henger, semmi extra, csak hengerfejes. hát jó van, bazdmeg, de az a lényeg, hogy a hűtő az elköszönt. És hát pótoltuk egy porszívott csővel a hűtőt. Így aztán egy picit melege volt neki, minden kör után. A végén már szörpetet hűttünk bele, mert a víz az elfogyott. Ja, egy kicsit elcigi szaga volt, ahogy főtt. Igen, ahogy főtt, tök jó. Mi volt az? Megy. Ja, megy illata volt. Fogtam egy bokrot. Ja, egy kicsit megfogtuk a bokrot. Igen, ez nagyon jó volt ahogy. Azt meg kellett volna ismételni. Ja, azt kár, hogy nem. Az kár. Meg hát kibírta a napot. Ennyi. Ami- A másiknál jobb volt. Igen. Akkor mit bír a TDS? TVS? Hát azért mit nem bír? Jó, kemény azért nem azért. kell tőle elájulni, de nem volt rossz. Hát jó, de Kibírta. most azért az elmúlt 40 évben is csak így rúgták. Amúgy igen, az mondjuk elgondolkodtató. Ja. Még nem tudjuk hány motorgenerál lehetett benne. Majd De a leveszed a motorja az hengerfejet, jó ez volt. kiderül. Az jó volt a motorja. Na jó van. Továbbiakban meg majd meglátjuk. Jövünk még ide ki? Hát majd mindenképpen. Majd mindenki. Majd Ennyi, lesz. ez a végszó. Várj.